Na, sziasztok! Én Hunger Gamer vagyok, és megint csél. Itt megint a csél. Csak az Isten verje meg anyádat. Na, szóval megint csézek, és igazából ennyi. De tegnap vidiztem barátommal, csak nem én vettem, hanem ő. És ennyi. És hogyha szeretnétek megnézni a videót, akkor lehet, hogy a linkje le lesz írva a leírásban. Szóval lehet. Ezeket jól kiszedtek AVP-vel, de most nem engedem magamnak. Remélem, hogy páran feljöttetek erre a szerverre, hogy játszodjatok, mert szerintem nagyon jó szerver. Jó lenne, ha nem laggolnak egy kicsit. Na, ez az. Gránáttal kidobtam egy szaros gyereket. Ez az. Igazából lehet, hogy fosos, de nem biztos. Krék, ámtek és takoljuk. Éves, mit vársz VP-vel? Rambúsz. Amúgy nem csak a Counter-Strike-ból akarok vidizni, de most jelenleg ebből fogok, mert másból igazából nincs amiért, mert szerintem másból majd később egy olyan, hát nem olyan későn azért, olyan 1-2-3 nap. Csak azt nem tudom, hogy miből. Hogyha szeretnétek valami játékot ajánlani, akkor azt írjátok le chatbe, és hogyha tetszik a játék, megnézem trailer, minden, akkor lehet, hogy fogok belőle csinálni vidiket, vagy éppen ha olyan játék, akkor végigjátszást, vagy ilyesmit. Szóval, hogyha tudtok, akkor légy szíves írjatok, és most bekaptam a lövedéket a fejembe. De jó Istenem! Amúgy nem csak ebből amúgy nem ez a kedvenc szerverem, de most ebből szeretek, ezen a szerveren szeretek a legjobban vidizni, mert jó. Szóval igen, jó, de nem ez a kedvenc szerverem. Arról a szerverről is lesz vidi, csak azt valamit ki kell vágjak onnan, azért mert be kell jelentkezni. De nagyon jó szerver. Remélem hallottatok, hogy Global Unision. Remélem azt hallottátok, azt arról a szerverről hallottatok, remélem. Ugye Global Unision, ez Deroid, arról is lehet hallottátok, Deroid. Ez az, küldöttem. Szóval Deroid, ez egy ilyen szerverkészítő gyerek, és ő csinálta meg ezt a módot. Amúgy igazából a Global Offensive-ből jön ez a mód, meg Global Unision. Csak ugyanazok a fegyverek vannak, mint a Global Unisionban, csak kicsit másképpen néznek. Például ezen a szerveren is van Global Unisionos, meg Global Offensive-es fegyver. Például ez az AVP. Global Offensive-es, ez. Global Offensive-es, ez az AVP. És még vannak. Jó pár. Ez a Magma, na ez Global Offensive-es, ez is. Ez a Magma AVP. Van egy jó pár. Szerintem ezután a csés vidi után egy más vidit fogok feltölteni, ami nem csés, mert már elegetek van a cséből. Már mennyi videót raktam. Lehet, hogy páratoknak nem, de szerintem elegetek van. És hogyha nem lennék ilyen béna, igazából nem is velem van a baj, hogy ezek az AVP-sekkel. Miért kell AVP-zni? Fix itt, amikor jövök, puff. Na máskor nem itt jövök, át is állok. Átállok, nem érek, átállok. És majd abból is lesz videó. De ezután nem lesz abból videó, mert
mondtam az előbb, hogy miért nem. Szóval, hogyha tetszik a videó, ha tetszik, amit csinálok, akkor like és iratkozzatok fel, megkérlek, légy szíves iratkozzatok fel. Nagyon szépen megköszönném. Sőt, aztán amilyen szervert fogok nyitni, ha feliratkoztok, adok nektek fegyvert is. Hogyha tetszik a szerver és feliratkoztok, adok nektek valami fegyvert, oké? Okay? Pedig az mindannyiótoknak fog tetszeni szerintem, mert nagyon jó szerver. Nekem is legelsőre megtetszett, ahol megijedtem. Oppá, de ha nem is flashelné be, jó lenne, mert nem látok szart se, és a videómba ez fog idegesíteni a nézőket. És hogy rohadnál meg, te idióta. És látjátok, ha bedobják a flash-t, így felmegy a pinget 200-ra. És utálom. De úgy azt írja a szerver, ez a szerver is valamiért lüke, mert azt írja, hogy 125 pingnél fölött, hogyha 125-nél fölött van, szóval 125-nél nagyobb a pinged, akkor automatikusan ki kell kikkeljen a szerver. Azt írja, de nekem 205 és nem kikkelt ki. Igen, sokat akad meg a nyelvem, de ez azért van, mert még csak kezdő vagyok, még mondtam a legelső videómban is, hogy most kezdtem el, meg kezdő vagyok. Ezért akad meg. A több más nagyobb videósoknak ezért nem akad meg. És jó lenne, nem én VP-zném, mert felidegesítsz, és anyázok, és akkor kibannolnak. Utálom a VP-seket, mert nem tudod megölni őket. Főleg ilyen szar fegyverre, amit én választottam. Nem akartam azt választani. Rosszat nyomtam. Az is, hogy kempel. Szép volt, szép kemp. Legszebb kemp. Nagyon gyönyörű. Gyönyörű. És hogyha a zenét halljátok, ami megy a háttérbe, akkor leírom annak is a leírásba a nevét, hogyha tetszik nektek. Miért ne tetszett, de szerintem tetszik. Habár Lucky is ezt szokta használni a videóbe. Valamikor ez van a bevezetőjében. Na szóval ezután a videó után nem kanteres videó lesz, mert páran már unjátok a kanteres videót, és ezért nem töltök fel. Szóval igen, ezért nem. Majd mikor töltöttem még fel mást is, akkor majd még lesz ilyen. Lesz még csé. Utolsó kill videóba, utolsó kill meg lesz. Szétdobálom bombával. Hát nem dobálom szét bombával, mert most megyek és lelő. Mert ez VP-zik né. Nem. Ott lesz. Hoppá, meghalok. Tudtam, hogy meghalok. Meg ketten jönnek. Na. Sziasztok! Ez a videó többet tartott volna, hogyha a Bandicam is többet vett fel volna, tudna felvenni, akkor többet tartott volna ez a videó. De mivel nem tud többet felvenni, ezért itt abba adom a videót. Sziasztok! És ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Sziasztok!